De Dr. Spy csak nem hal bele. Keci, hallod, ez mindenen átlát. Sírok. Igen, csak nincs pajzsom. Az antiókiai szentkézi gránát kéne. Mert egyedül még talán ellennék vele, de ez, hogy közben íjazgat valaki, ez... Egy ló. Rálövök 2-3-at, és utána... Tehát... Most komolyan átjöttem, és szembe fogsz leülni, geci. Hallod, agyvérzést fogok kapni. Semmi baj, nincs baj, abszolút jól érzem magam. De úgy érzem, egy picit talán el van kalkulálva ez a játék, hogyha két kibaszott enemivel ennyit kell küzdenem. Értem én, hogy egy kibaszott Blacksmith fia vagyok. Világos, és amúgy szeretem ezt a játékot, de ez egy picit túlzás, én úgy érzem. Én nem ezt gondoljátok? De amúgy a shield, igen, az... Igen, mert az íjász ellen jó sokat védene, csak nincs shieldem. Úgy érzem, be kell majd egyet szereznem. Figyelj, körbeérek, és fogja magát, és... Ez jó volt, Azmo. Beszarás, és pont amikor kedvem lenne valakiből kiverni a lelket. Nem hiszem el! Emberek, vigyázat! Látom őt ott nincs! Légy résen, ott van! Értem. Nem bírom legyőzni, bazd meg. Nem bírom otthagyni. Nem bírom otthagyni, bazd meg a... Ányat kéne még beled döfnöm. A teremtés itt! Jól van! Kibaszott kurva íjász! A kurva anyád! De nem hiszem ezt el, bazd meg! De ezt nem hiszem el! Dögölj már meg! Van ilyen? De mi a faszom ez? Van ilyen, bazd meg! Az meg is meg fogok dögleni. Ja, nem van. Még mindig vérzek. Mocskos kurva. Csém.
És mi lett a másikkal? Az elfutott, vagy meghalt, vagy mi lett vele? You are not bleeding. Adjál valami innivalót, bazd meg. Nem, az kell valami. Semmi nem ad health-t. Ez, hogy what use-on. Ez mi ez? Nem értem. Ez mit? Within 1 minute will add health this. Igen? Igen. De miért Marigoldra rányomok egy apply-t, akkor miért kell kiválasztanom? Hello, szakos. Oh. Az IASZ kikészültem, bazd meg. Hát nem tudtam a közelébe menni, hogy megüssem. Hogy hátrál egy IASZ? Azt hittem, majdnem megdöglöttem. Ezt most nem értem, hogy ezt itt mit kell kiválasztanom, és minek. Tehát mi köze van a Marigold Decotionnek? Továbbra se értem, mi történik. Mi történt? Mi történt, chat? Basz meg. Komoly nagyvérzést fogok kapni, bazd meg. Mi a faszomért lehet a healing potit használni a kibaszott íjon? Nem értettem, mi a faszt akar a játék. Ez kurva jó, ez tök jó. Ráöntöttem a healing potit az íjra. Jó van, fassa, semmi gond. Ez így szuper. Csávó elfutott, szerintem eldobta a fegyverét meg minden. Hol van ez a bokor? Ne felejtsem már, mert itt van a loot. Tetűputtony, bazd meg. Igen. Hallod, van ilyen? Ám most is az. Várjál, főnök! Tele vagyok, bazd meg. Én leszarom. Adjál nekem valami lootot. Pia, vagy valami. Ussolj már el. Ez mi ott? Nem loot? Én leszarom, bazd meg. Kilútolom. Nice. Azt a kurva. Van ám itt minden. Nem bontalak, nem engedlek el, bazd meg, mert tud... Hallod, erre van tényleg ráöntve, beszartok, bazd meg. Applied Marigold Potion. Hülye fasz, bazd meg, ráöntöttem, oda néz. Hülye balfasz. Na jó. Ebből 2 van. Akkor dob ki az egyiket a picsába, légy szíves, mert elég lesz belőle egy is.
ezt mondjuk, ezt a kápot, ezt majd el kéne rakni. Őt is kibaszhatjuk a picsába. Mi ez a sok szar nálam? Condition 100%. Jó, ezt is kidobhatjuk a faszba. Ezt is. Ezt is, jó. Nincs HP regem. Hát volt, csak ráöntöttem a... Na várjatok. Mindjárt jövök, tesó. Szia, nyuszi. Volt ez a faszkalap. Ahol itt. Írok, bazd meg. Hallod, az... És most lesz az a rész, rám támad egy bor, figyeld meg. Ez mindenképp kelleni fog. Ez is. Alapból is kell az összes. Ez is jöhet. Az is jöhet. Ezt max eladni lenne jó, és az is jöhet. Most megvizsgáljuk. Ja, amúgy igaz. De érdekel, engem is látod, csak bosszant egy-két dolog, ami... Most ez van itt. Ó, ez már szarállapotban van. Mehet a picsába. Jó, mert ezt eladjuk. 4-6-3. 4-4-3. Ez mi ez, hogy mínusz -2? Tehát ő azt mutatja, hogy ami rajtad van, az 2-vel rosszabb? Elvinni jó lenne őket, mert jó pénzt érnek ezek a szarok. Fuck me. Én mondjuk jobban örülnék ennek. Szart meg kibasszuk a picsába. Jó sok erom van. Better hunting arrow, meg kell vagy jó. Hallod, ezt rá belelövöm, és healingelni fog a csávó, beszartok. Ezt mindenképp meg kéne tartani. 3 ruha is X-es, akkor nem is véd, fogalmam sincs, az mit jelent. Ez mit jelent ez az X? Nem ja, condition szar. Oh. Oh. Oké, jogos. Ha nem véd semmit, akkor mi a picsának hordom, ugye? Jogos. Meg jól nézek ki. Na várjatok. Dobáld le ezt a szart. Jó, de ez is nullás. Köszi, szakos. Töltök is. Fél hullán itt állok az erdő közepén. Az egyébként tényleg ez a szopó ebbe, hogyha harc van. Ha ezzel jönnek rád 3-an, én nem tudom, hogy lehet ezt jól lefájtolni, vagy hogy kell jól lefájtolni. Jó páncélod legyen, igen, ez mondjuk. Azért rakom el, mert jó pénz. Szavasz, jó. Azaz, csak mondom, a harcrendszeren nem jöttem rá, hogy kéne. De mit csinálsz? Csak fölveszem már, bazd meg, hát legyen már rajtam, nézzük, semmi nincs rajtam. Body plate, meg semmi. És mindent ledobáltam. Ez így nem lesz jó. Szart se ér, de legalább rajtam. Akkor semmit nem ér, mi? Jó pénzt kapok érte.
Azért nem akarom ezeket kidobálni. Páncéllal lassít, meg kell nézni neked, melyik harci stílus jön be. Ja. Köszakos! Ja. Igen, Sziki. Igen, ezt sejtem, hogy azért ezt lehet finom hangolni, persze. Valamit csak le kéne baszni a picsába, de nem. Tök jó egyébként, hogy minden megromlott. De legalább lett helyem. Na jó. Na látok, széveljünk egyet, jó? Jaj, azt Sziki, meg gyorsabban is lőttél, gondolom. Tényleg amúgy nekem most nem fejlődött valamim? De. Ó, de nézzetek! Na. Blunt strike. Stab //. Basz, meg itt vannak kombók. // stab. Longswordra, short sword, hunting sword, sabre. Ajjaj, ezt még kitaláljuk, hogy melyikre kéne rányomni. Na, most mi van egyébként? Ez most micsoda? Ez most egy hunting sword. Minimum agility 6. Akkor ezt most konkrétan szar effektivitással használom? Ezt azt úgy értsem? Tudom használni, ha jól látom. Lost, you're trying to use equipment demands, igen. Greatly lowered. Világos. Oké. Na jó. A pirostól nem látok. Csávó, az elfutott az előbb? Elfutott szerintetek? Sleep and save. Ez mi itt? Bazd meg, ez itt loot. Ki akarnak velem baszni, ez loot. Na jó. Come on, Henry, old chap. You're not going to leave me here, are you? I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit. I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman? I apologise, sir. I'm just glad you're all right. I'm yanking your pizzle, you dolt. Thank you for rescuing me. Ne, jó arc ez a gyerek az. Doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those Cuman swine roughed me up a bit. And my damned horse has bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. Könyörgöm, hadd ne kelljen most hulla HP-hoz. Oh. Áldassék az ő neve! Áldassék! Áldassék! Értem a harcot, csak hogy egyszerre hárman jönnek rád, ez meg... És én? 2 HP-m marad, bazz! 2! Halló! Nem baj, jó quest volt. How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest. Adjál ruhát, létszik, jó? You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir.
Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Ügyünk. Don't just stand there, lad. Pour us a drink. Van, Dr. Spike. Sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. Ugye, jó. Sok embernek amúgy. Bandits murdered for the joy of it. Szenszeinek is. I'm sorry, sir. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be 2 men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. Volt gyógyítalom, Dr. Spide. Csak rákentem, How soon can you mindegy. leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Mert nem olvastam, ideges voltam. Wait in the courtyard for Henry. And give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. Nyomjad, Sziki. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Kaptam lóvat, kaptam. Igen, Marigold. Szóval, hogy azt a lófaszt ráöntöttem a nyílvesszőre. Kibaszott játék engedi. Can you hear me? Hogy mondod? Well then. Get your horses mounted up and let's ride out. On the double. Maybe we'll catch up with that rabble. Mi az, hogy surrender? Már megint mi van? Hallod, megbolondulok. Én megőrülök, bazd meg. You asked for it. There, answer me. Got you. And now I'll fix you good. Mi a faszom történik? Soon learn what justice means. Well, you won't forget this in a hurry, because it'll take a nice pile of coin to fix it. Who's there? What's going on there? Hey, who's there? What's that? What's going on there? Hey, who's there? What's that? Just my luck. Look, I can't tell you anymore. My heart bleeds. Who's that? Damn it. Here's your coin then. You purged yourself before the law, but I'll be keeping an eye on you. You can be sure of that. Valaki elmondja a chaten, ha még esetleg néz valaki, vagy nem tudom, mi van, olyan csönd van a chaten, hogy most mi a faszom történik? Milyen crime? Mit csináltam? Mit megmentettem a főnököt, vagy mi? Milyen crime? És még mindig vérzek. Miért vérzek? Szenszély, bazzeg, kijöttem a sztoriból, és az őr az ajtóban azt mondja surrender. Semmit nem csinál, nincs is nálam semmi, bazd meg. Nincs is nálam lopott cucc. Mi az, hogy szakadt a ruhám? Most ez komoly? Most azért megbüntettek, mert szakadt a ruhám?
És ezért megbüntettek? Most mentettem meg a főnök fiát, bazd meg! Belövöm magam, bazd meg. Itt helyben nyilvesszővel, most itt. Ha sikerül magamat eltalálni. Hozzáteszem, vérzek. Ezt nem is értem. Mi ez az 50%? Hogy 3 kell, hogy 100%-on legyek? Értem. Fogalmam sincs, hol szévelt a játék. Na jó, de... Stop for a bit. I'll just give you a quick search. Get going. What's going on? Such are my orders. Come on then. Nothing. All right, you may continue. Damn. Az előbb csak meg akart vizsgálni, én meg elkezdtem okoskodni? Elnézést kérek a kifakadásért. Komolyan azt hittem, hogy... De már csak azt tudtam nyomni, hogy surrender, nem? Azt mondja, hogy... Hát de... Go and report. Jó, hát megyek, akkor riportolok. Can we go? Are you ready? Not yet. Not yet. Well, why are you wasting time? We won't wait forever. De mennyi időm van, vagy most mi van? De egy csomó mindent itt rendben. Ki kéne, de hogy harcolni megyünk, hát hadd menjek már azt megizélni. Ilyenkor mit csinál a játék? Tehát, hogy... De mi van? Forgalmi dugó van, és azért megy lassan a vazéba, hogy mutatja, hogy izé van, vagy... Go and report. Szavaszló. Azt a kurva. Erre ránéztem. Follow the man to... Igen, tehát hogy most... Fresh bread. And pour yourself a bit of fresh milk to drink. De nincs pénzem. Adjon már valaki ruhát. Egy alappáncélt se tudok venni. Lopkodnom kell. Az is.
Let's have a word about the price. Sure. Why not? Ja. Are we agreed? I'd almost shake on that. Almost. Nem baj, így is fél centet sikerült lespórolni. Jó van. I'll go for that. Oké. Reputation gained. Hol van a szabó? De... Kijavítja vajon? Jó napot kívánok! De hogy ez nem az a Taylor? Ah, elég már. Ó, ez az. Ez az, ez az. 20. Bazd meg. Jó, jó, jó. Kijavítjuk, na. Menjen. I'd like to discuss the price. Sure, why not? Na. Tessék. Is this enough? Come now, just a little more and we have a deal. És fél pénzt engednek belőle, bazd meg. Imádom őket. Ez esetleg? Finally, a reasonable sum. Hoppá! Hülye vagy, egyet lespóroltam. Na, most már rendben vagyok? Oda néz, milyen szép. Hát, ó, Tibi. Na. Valamelyiket viszont el kéne adni. Poor quality arrow. Ezt a hunting boat viszont le kéne rakni, mert... Na várjál. Igen, ő a Taylor Swift. Mert gyorsan dolgozott. Bazd meg. Szép volt. Bravo. Nice, nice. Very nice. Milyen állapotban van ez a fegyver? Bazd meg. De az a baj, hogy 110-et ad érte, de nem tudok venni olyat, ami jó nekem. Mert hiába próbálom ezeket eladni. Ő azt mondja, hogy gyere vissza. Good day to you. What do you need? Az. Take care now. És minek javítsam ki? Azt viszont ki kéne javítani. Jó van, close the deal. Hogy... Azt mondja nekem, mit van. Fuck. Az a longsword. Mennyibe kerül? 260... Ój. 40-et kapok érte, bazd meg. Van ilyen csupi? 40-et van pofája adni nekem ezért a szarért. Mire mondta, hogy 200-ba kerül valami? Ja, az armor volt. Csávon azt nem veszi meg? Azért hoztam el. Potikat főzni kell, de nem tudom, hogy kell potit főzni. Tudjátok? Valaki mondja már. Hol az armorőrje itt? Nem akarsz tőlem venni valamit? Ez mi? I'm healthy again. I'm feeling as good as new. I'm glad to hear. About the debt. Milyen debt? About that debt. De miért It'll tart? take me a while longer. I understand. There's no hurry. I'm sure you'll honor your debt. De mivel tartozom én? Would you teach me more about alchemy? Certainly. Mivel tartozom? I'd like to practice the basics. All right, but it'll cost you. Now, pay close attention. Igen? Igen. Ja, most lett meg a... Jó, de most ezzel mit nyertem?
Shopkártba. Várjál. Jesus Christ be praised. Menjünk az üsthöz. Mi? Ó, itt van, aha. És akkor volt ez a Marika. Ez. És mennyibe kerül? 66-ba. Kellenek a növények, igen. Például a Marigold, gondolom. Jaj, valami rémlik, de hol az üst? Ez valahol máshol van, ugye? Ja. És akkor most megtanultam tőle az alapokat ezek szerint? Hátul. Certainly. I'm interested in more about. Wouldn't you rather learn the basics first? Aha. Well. Okay. About that. De nem értem, mivel tartozom én neki. De hol hátul ide bemegyek, akkor pofán basznak. Nem mehetek be hátra, vagy hol hátul? Itt hátul? Hol hátul? Itt? Valami rémlik, igen. Ja. Tényleg. Ó, az meg. Ó. Igen, Scott. Emlékszem, és nézegettem a recepteket. Fuck me! Ajjajjaj. Igen, valami már rémlik. Ez jó buli lesz. Na jó. Receptkönyv. Oké. Oké. Igen, ez a snaps. Igen. Hogy tudok lapozni? Jó, hogy egyelőre... Aha. Meg kéne tanulnom olvasni, mi? A kurva életbe. Azt meg. Jó, engedd már. Igen, kurva jó az a game. És hol tudok megtanulni olvasni? Egészségedre. Hol van itt a megolvasó? A Scribe-nál? A nél. Hol volt a Scribe? Hát nem emlékszem, hol. Itt. Itt. Ezt adja. Várja. Nem a Scribe-nál kell megtanulni? Itt fönt, a csókánál. Futi. Ez a Bailiff-nél. Jó napot kell. Bailiff, álljál már meg! Dolgom. Állj már meg! Na. Good day to you. Igen. Master Bailiff? Nothing of interest to me, thank Christ. Oh, fuck. You look like you've got... Busy. I've had so many visitors I wouldn't... What's going on? I've been given the task of putting some of the Scarlet's refugees to work. It's not that there's a shortage of jobs, the problem's sharing them out fairly. I understand. Everyone has mouths to feed. Yeah. The worst part is they won't tell you who really needs a job the most, but you might be able to help, Henry. How? They're like to be more honest with you, so you can find out who's in the most need. And you can decide for yourself who'll do what. Will you help? Persze. If you need help, I'll do whatever I can. You're a godsend. I'm sure it won't take too long. You know how the refugees are getting on, don't you? But ask around if you need to find out more. What kind of work are we talking about? Well, old Hagen is looking for a cook, and we need 3, actually 5 carriers. A cook and 5 water carriers? That sounds simple enough. Is there a problem? A little. We need 3 water carriers, but the other 2 will have to carry, begging your pardon, shit. Or as the Pope would say, excrement. A
How come that's such a cause for concern? For one thing, they're afraid of me, and I can't get a straight answer out of any of them. So how the hell am I supposed to make the right choice? Oh, they're desperate. You can't blame them. I don't, but I might end up picking some good-for-nothing who'll just booze his wages away. Can you tell me anything more about the cook? You'll have to ask Hagen yourself. I couldn't get a straightforward answer out of him. Maybe he's changed his mind. Oh, fuck. Is there anyone who can tell me more about it? Yes, the merchant Conrad Hagen is the one looking for a cook, so you can talk to him. And young Alex will know which of the Skalitz folk are best suited to the job. Awesome. Okay. What do I need to know about the water carriers? We need 3. Right now, some of the burgers' hands are doing the job. And they need to go all the way down to the river for water? Of course, where else would they get it? Gallows Hill? It's not an easy job, but someone has to do it. Okay. What can you tell me about the other carriers? It's dirty, but it's a job that needs to be done. There'll be more than enough work for them. Some places are overflowing. Sounds disgusting. Why would anyone want the job? If all else fails, I'll pay 2 groschen for every 1 I pay the water carriers. That might convince someone. Okay. That's all I need to know. Dupla lóvér szarér. Szar a meló, de jól fizet. Na, húzz innen a picsába. Na, várjátok. Na, nézzük csak. De várjatok már, ez izé quest. Ez DLC quest. Most nézem. Ez DLC quest? Azok a kékek, nem? Ugye? Ha. Asparagus that'll cut you in half and cucumbers that'll cure what ails you. Come get them. Na most már lovam is van. Na mondjad, Hagen. Jesus Christ be praised. Az is. The bailiff sent me. That's right. I'm searching for a good cook, but I've said all that to our esteemed bailiff. Well, I offered the bailiff my help because I know the Skalitz folk. Ah, I see. Well, ask away then. Do you have any particular requirements for the new cook? Well, it would be an advantage if she knew... Jól tud főzni, igen. Well, yes, but the bailiff said you had other conditions. Well, I want a woman who's capable of looking after the house when I'm away on business. Young? Nimble? What for? I want her to impress people with her food, not her face. I understand. Sorry. Okay. I also heard there are vacant... Csaj kell neki. Yes, yes. I'm surprised it hasn't occurred to anyone sooner. It will certainly benefit the city if the burghers don't have to send their own servants. It will benefit my people as well. Of course, of course. It goes without saying. Okay. I Latrina? also heard that you need workers to carry... to empty latrines. It's not dignified to talk of such manners. That's not a concern for decent people. But I need to know... Enough. I won't have such talk in my home. Mi? May the Lord watch over you. Nem beszélünk a házában a szarcipelésről. Hát akkor takarodj az anyádba, azt találjál magadnak, akit akarsz. Jaj, nem ez. Jó, akkor beszélünk Alex-szal.
Mennyivel gyorsabb így közlekedni, mi? Na húzzátok innen a picsába. Te vagy Alex? A kurva élet. Good health to you. Az is. Oké. Okay. How are you coping? As well as we can, Henry. You can be glad Sir Tetszik took you into his service. I hear you even go hunting with Lord Capon. I've been once. And I don't think it'll be happening again anytime soon. Ah, it's a shame. Because I was gonna ask a favor of you. I'm sure you know there's a lot of hungry mouths here, so I thought you might be able to help. I don't know. I'm not such a great hunter that I could feed all the refugees. No, that's not what I meant. It's the townspeople here who have a taste for game. They want to live like the nobility, see? A few of the burghers have been to see me already, to ask if we'd try our luck in the woods. They promised us supplies in exchange. Flour, lard, eggs, and the like. But we can't afford to take the risk of poaching. We're barely tolerated as it is. If one of ours got caught in the woods, they'd hang him from the nearest tree. But I was thinking, you're in Sir Tedzik's garrison, and you go hunting with Sir Hans. You could help us. Well, I got away with brawling with Lord Capon, so I don't suppose they'll string me up for a few hares. Great, Henry. I really appreciate it. The local tailor was asking me about getting some hares to put on a feast for a visiting merchant. All right. I'll bring you something. Thank you. You'll be saving us from starvation. Take care now. Oké, na várjál. Most... Tovább. Igen. Igen. Jó, azt is el kéne vinném, de nem ez most a lényeg, hanem ez. Mi ez az X ott? Hát 70 darabot kell neki. Ja, de várjál, és hogyha... Várjál. I'd like to ask about our former neighbors. There are jobs here for some of them, and I have to pick people. The bailiff told me about it. He still wants our people to do the knacker's job? But what of it? It will benefit everyone. Not everyone. There's not enough work for everyone, and no one wants to do the knacker's job. I'm also looking for a cook. Do you know of a good cook who's looking for work? Well, there's Agnes. I've heard she can cook better than anyone. Only... Well, what's the problem? Did something happen to her? No, it's just that I haven't seen her around here for ages. I believe she's cooking for the local parish priest and living at the presbytery. So I don't think she's in need of work. Ágnes ott volt, igen. So, do you know who's most in need of some coin and is fit for hard work? Everyone's in need of coin, but not everyone is fit for such work. But who should I talk to then? Where will I find them? I'll talk to them myself and send them to meet you in front of the rathouse, so they'll all be in one place. It'll take me a while, though. But having a job could save someone's life. Water carrying, maybe. But if they have to do a job that's not fit for a decent person, only for the knacker or the executioner's servant? So you think there's no point in it? That it's better to beg than have a job, even if it is hauling shit? You forget that that's a job for the knacker's hired hand, not for displaced people. When we return to Skalitz, they'll never be able to rid themselves of the stink. Thanks. I'll go. Oké, tehát akkor most... I noticed some of the Skalitz men look like they've been in the wars. Has something happened here? There's a local brawler who takes on all comers for bets. If you beat him, you get some silver. If you lose, you have to do his job for him. Oh, I'll have to look into that. May the Lord watch over you. Oké, tehát hűha, sok minden van. Szóval Beszéljünk Ágnessal először is, jó?
Első projektünk Ágnes. Felszálltam a lovamra, te paraszt. Azért, mert hülye vagy, azt hiszem az én problémám. Összevasz. Gyors hajtok a főutcán. Ha valaki nem érteni, mi történik. Szép estét mindenkinek, hello. Ágnes ott volt bent. Szevasd, Dr. Spite, köszönöm szépen, hogy benéztél, szép estét. Persze, richtig rossz irányba indulok el most is, semmi baj. Ő itt Vincent, de én Ágnest keresem. Kedves Ágnes, most szévelek egyet, mert érzem, hogy ez egy komoly pillanat lesz. Hello, Agnes. What do you want from me now? Are you Agnes, who works at St. James? I am. Or I did, before those devils rolled in and burnt down Skalitz. Why do you ask? I'm looking for a good cook and housekeeper, and everyone I asked sent me to you. Oh, I've been blessed by God. So it seems. Anyway, the local merchant wants someone who can cook food fit for nobility and take care of his household. Well, Father Francis was very fond of good food, but I can't just go serve someone else. Why not? Because I'm still Father Francis's housekeeper. But I heard he fled and isn't coming back. Don't pay any attention. They're just rumors. I'm still his housekeeper. Where's Father Francis now? I don't know. The last time I saw him, he was going to confession in Sasau. But that was before all these terrible things happened. I've heard no word of him since then. Does he go to Sasau often? Where does he stay when he's there? Not so often. About once a month. He always used to stay in the inn near the monastery, so he wouldn't have far to go. I'll ask around about what happened to Father Francis. I'll let you know. Goodbye. Take care. Ez tök jó, de most akkor mi lett a... Ja, itt van egyébként. Scribe. Itt tanulok meg, igen, megvan a quest. Go and see Teresa and the mill ranch before noon. Értem, a világ hátára kell másznom, ha jól látom. Fuck me. Igen. Na most akkor várjál nekem. Most akkor nekem van hunting license-em, ha jól értettem? Ó, bazd meg, nem nincs. De az előbb... Ó, fuck, akkor kellett volna összeszedni. Őszintén szóval nem tudom, melyiket kéne választanom ezek közül. Igen, megint hátra kell mászni. Meg kéne vinnem, lehet, hogy egyébként elviszem a... Ja. Lehet, hogy elviszem a gyűrűt. Csomó sidequestem van, bakker, hát meg kell csinálni ezeket, na. Hülye már alóra, azt menjünk B irányba. Bocsánat, vigyáztam. Elnézést, vigyáztam. Hello. Tökéletes. Pont rossz fele jöttem ki, nem baj. Igen, Mordorba, pontosan.
Hány óra van? Fuck, már nincs. Már nem nún van. Na várjál. Most nem udvarolódunk annyit. Átmegyünk a halálnak hídján. Amint megtalálom, hogy hol... Nem, mégsem megyünk át. Akkor megyünk erre tovább. Van itt egy csáv, volt is múltkor, szóval az előző izében volt itt egy krapek, akivel összefutottam a lóvon, és akkor vele kellett harcolni. Szevasz, Banderas! Na várjál. Szévölök egyet. Hol is vagyok? Hú, ez micsoda? Quest giver. Ha, itt majd teszünk egy jobbost. Ja. Hello. Ide jöttünk. Hello, konyesz! A jogok nagy tudora néved bara... Qua? Mi történik? Kicsit tele vagyunk most már. Persze, az mehet. Igen, limitálva van, jó, semmi gond. Itt a másik Miller. Jó napot kívánok! Miller Józsit keresem. God be with you. Tényleg. Miller Peshek from Ratai sent me with this ring for you. A ring? Forduljon meg, bunkó. Useless fucking bauble. You must be Henry, right? Peshek told me about you. What the... Why did you throw it away? Do you know how much trouble I had to get it? Peshek said it was important to you. Like I said, it's a piece of junk. It was just a test to see if you've got the balls to work for the miller. It's a custom of ours, testing fledglings in the trade with a nice little wild goose chase. We need to see if you'll be hobbled by pointless principles, or if you're willing to use your head. Congratulations. You passed the test, and now we'll have a few jobs for you. I'd like you to teach me how to be better at stealth. Certainly. I'm interested in more advanced techniques. Wouldn't you rather learn the basics first? I'd like to practice the basics. All right, but it'll cost you. Now, pay close attention. May the Lord watch over you. Tök jó. Igen, azt voltam. A takedown-t azt meg kéne tanulni. Na de milyen melód van? Do you need help with anything? Just in time. There is a certain matter I need resolving.
I have some scores to settle with the commander of the Talmberg Guard, and I want to get my own back. You may have heard that Sir Robard of Talmberg is a stickler for having all his gear neat and tidy. The commander of the guard? Sir Robard? I'm already confused. Just tell me what I need to do. It's like this. I want you to break into the Talmberg armory and steal a few Waffen rocks with the coat of arms on them. Ah, and once Sir Robard finds some of his guardsmen's equipment is missing... He'll see to the commander of the guard, who's the only one with keys and answerable for their safekeeping. When Robard finds out he's losing things from under his nose, he'll have him whipped. And I'll get what I'm after. Satisfaction. Take at least 5 Waffen rocks to make it a proper stink. Consider it done. What am I to do with the Waffen rocks once I have them? I'll burn them to get rid of the evidence. Just make sure you don't get caught. God be with you. Medívací. Did I tell you about my wife's lace making? No, I didn't know she did that. She only started not long ago. Always in the evening while there's still a bit of light. She sits down. Igen. Meg mi volt az a lengyel film? A izébe dolgoztam még, 2000-es évek elején volt egy film. Karóba is húztak benne valakit. Mi volt az? Nem emlékszem a filmre, Konyasz, nem emlékszel véletlenül? Egy egész jó kis film volt. Ilyen kalandos történelmis. Lehet igazad. Az lesz az. Azaz. 99, igen, még az Imperium Galaktikát azaz. Hogy tudja? Mondjuk konyászhat ki másat. Mi ebből 2 volt? Ja, nem csak olyan hosszú volt. Szerintem ez volt az, igen. Jó kis film volt, emlékszel rá? És az Isabella Scorupco játszott benne. Oh yeah. Isabellát lájkoljuk. Na. Jaj, de szintet léptem az előbb. Halló. Pedig azt mondták, hogy én szintet léptem, vagy csak tévedtem. Még nem. Viszont találnom kéne valami rendes szordat. Those interested in work will be waiting during the day. Ha. Ja. Ezt visszaadtuk, akkor mehetünk vissza. Azért nem akarok quick travelelni, mert telik az idő úgy. Várjál, de visszalovagolok. Jaj, a konyasz, igen. Visszalovagoló oldok. Csába azóta is itt sétálgat. Vagy nyugodjál meg, nem ütlek el. Sehráin. Balos szigorú. Nagyon jó. Jó is, hogy megemlítettem magamnak. Erre. Jó is, hogy megemlítettem magamnak, mert megnézem én is megint. Jó felé megyek? Ja, jó felé. Végül is, ja. Szegény paci mindjárt elkezd elfáradni. Oké.
Nyugodj meg, paci. Level 2. Ja, és level 4-en jönnek a pörkik. Herceg mennyasszonyát. Okay. Na, a Disney Plus-ra pont nem vagyok előfizetve. Viszont megnéztem a Dungeons and Dragons-t, fönn volt az HBO, vagy nem, a Universal Plus, vagy nem tudom, melyiken. Most néztem meg. Kurva jó az a film, láttad, Konyesz? A D&D-t, a legutóbbit. Szerintem kurva jó lett. Abszolút szórakoztató volt. Az, Showtime, tényleg. Kérlek, menj odébb. Köszi. Na. Assza. Cornelius, kérlek. Az is. You're interested in carrying water? I am. It's about time something good came to decent folk. I agree. Now, I'll ask you a few questions. What? But I want the work and I deserve it. Keep your questions for good-for-nothings. It's hard work carrying water. So is taking care of a mine. It's not quite the same thing, is it? You need brawn to carry water, not brains. I wasn't born a mine owner, you know. I've done my share of hauling. Nyomjad, Sziki. Jó pihit, szia. Köszönöm, benéztél. The bailiff complained he couldn't get a word out of you. I refused to talk to him. Last time I did, he was vulgar, shouted and threatened to whip me. And then he comes and interrogates me. Well, I can't see how that would put you off him. What would you give me if I put in a good word for you? So that's how it is it? An honest person can't get a job, only one who'll stoop to bribing? Come now. I just want to help, but I'll have my job cut out persuading the bailiff to take you. All right. I don't have anything, but I know the armourer in Sasau, and he'll give you a good price if I have a word with him. Cheap armour might come in handy, all right? Done? Done. As soon as I get the job, come and see me, and I'll tell you all about it. That's enough for now. God be with you. You're just going to pretend I'm not here. Na nézzük, Szikla. Itt van a Szikla, bazzeg, személyesen. You're one of the people interested in work? Well, Alex told me that I'm supposed to ask about a job carrying water. That's right. But first, I'll ask you a few questions. You are... Peter. But everyone calls me Rock. There was more than enough Peters in the mines, and not just in the mines. So... Not talking to me? The bailiff said he couldn't get a word out of you. Well, he's not the most popular man around here, after everything that's happened. You can't blame us. Maybe, but if you lot had just talked to him, I wouldn't have to run around dealing with this, and you'd all have a few groschen by now. You might be right. But there's no point crying over spilt milk. How badly do you want to carry water? Well, right now there doesn't seem to be much work around for miners. And at least I can earn a few groschen. It's not easy work, though. It's a long way to carry water. Do you think it was easier in the mines? Digging through rock on your knees all day for months on end? There's one more option. Carrying shit. What? For the knacker? It's a job. But what would people say? I need money badly, but I couldn't go back to mining after that.
But it will be twice the pay. The money would help, true enough. What about afterwards? I don't want to be carrying shit all my life. You just going to pretend I'm not here? No, it won't come to that. Sir Radzig will surely take care of things when he returns home. He won't forget the sacrifice you make. I'm glad to hear that. If that's how it is, I'll even carry shit. Hey, am I invisible or what? That's enough for now. May the Lord watch over you. Oké, tehát a szikla viszi a shitet. Nem kezdtem el itt ezért bribe-olni, mert attól igen, az... A Vincent, mondjad. My respects to you. Hello. Na mesélj arról, hogy... Are you here on account of the water carrying? Yes, I am. My name is Vincent. Nice to meet you. I'll ask a few questions and we'll see. All right? Fine. Ask away. What happened with Bailiff? He couldn't get a word out of anyone. Voltek szikla. I don't know. I didn't talk to him at all. How are you holding up? Well, I'm alive. But I miss my father. And the farm, too. But Ma says there's no use dwelling on it. Life must go on. What did you do before this? I work for my father. Doing what? Who's your father, anyway? He was Moimir. We had a farm near Scarlet's. Really? His farmhands came to the tavern a lot, but I never saw you there. I don't go to taverns. So you're probably here about carrying water, right? I want to carry water. That's all? You've nothing more to add? That's what's needed, ain't it? And what would you give me if I put in a good word for you? I've got nothing to give. Oh, come now. You say you want the job, so prove it to me. Igen. Mother told me I should go and help. If you don't want my help, fair enough. Okay. That's enough for now. Take care now. Jó. Oh. Megmosakszom. Biztosan, hogy biztos. Álltok egy picit. Rögtön jövök, egy gyors bio. Köszönjük, itt vagytok.